1950-ben egy zseniális tudós, Alan Turing feltett egy kérdést. Vajon képes lesz-e valaha egy gép úgy viselkedni, mint egy ember? Ebből született meg a híres Turing-teszt, amelynek alapelve, hogy ha nem tudod megkülönböztetni a gépet az embertől, a mesterséges intelligencia átment a vizsgán. Most játszunk egy kicsit. Szerinted az alábbi megszólalók közül ki az, aki AI által generált karakter, és ki a valós személy? Szemedbe néz, s úgy beszél. Mintha tudná, mennyit ér. De benne fénye vagy csupán. Egy led villan a homlokán. A kérdés régi, Turing óta. Élő-e vagy kódolt volt-a? Ha nem tudod, ki gép, ki hús. Elbukod ezt a háborút. Hogy sikerült a teszt? Írd meg a tippjeidet kommentben, és hasonló érdekes tartalmakért lájkold be és kövesd az oldalainkat. pixelpersona.hu